Tehát sziasztok gyerekek, ez itt a Far Cry 2 végjátszásomnak a folytatása, és már van hangerő, ahogy mondtam az előző videómban, hogy már lesz hangerő. Szóval, ja, remélem, hogy azért nem olyan hangos, próbálok úgy beszélni a játék hangerőn. Ugye ott hagyjuk abba, ahol akkor fent vagyok. Igazából most tök mindegy, hogy meghalok vagy nem, mert ugyan mindegy, mert úgyis meg kell, hogy halljunk. Jó, hogy a fegyverünk. De azért meg kell hagyni, oltalom neki. Aztán kitűnik a lőszerünk, és ezért kell azt csinálni, hogy meghalunk. De én még nem akarok. Várjatok, a hangerőt, azt lejjebb veszem, mert lehet, hogy nagyon hangos. Így. Kicsit így lejjebb. Talán így már jobb. Mindig meghaltunk. És most elvisznek minket egy autóval. Ugye az előző rész az inkább arról szólt, hogy csak megyünk kocsival, de ebben már másról fog szólni. De most már van hangerő, szóval tök jó. Igen, felébredünk, tök jó. Sőt. Az egészségre egy sáv alá csökken, állapotod kritikussá válik, gyorsan meg kell gyógyítani magad, különben meghalsz. Oké. Egyébként erre már rájöttem, láttátok, hogy nyomtam a H betűt, vagyis hát nem láttátok, csak azt láttátok, hogy kivettem a lőszert. I don't care what your name is. You're just the problem right now. Who you working with? You got some of my guys killed at the hotel, you know that? So I think you work for me now. I've got a few errands for you, errand boy. Get on out here. Kicsit nagy a szemed, tesó. Igen, ez a mentés jelgomb. Itt lehet menteni. Így, és belementek, és már ment is. Itt vannak a fegyverek, amit fel lehet venni, de nekem csak ez kell. Machete. Itt mutassa az elsődleges fegyvereket, a másodlagos fegyvereket, és a különleges fegyvereket. És lehet fejleszteni majd a fegyverünket egy idő után. Az is tök jó. Hol van a gyógyszer? Itt van. És ebből ki lehet venni a gyógyszert. És ha megnyomjuk a H betűt, akkor furra föltöltődik az életünk. Így beszúrja magának, és kész. És az egész városban vannak elrejtve gyémántok, amik tök jók, mert gyémántért lehet fegyvereket venni. Mindjárt kiengednek minket erre. Ez a kis hapsi. De ez még azért beszél nekem. Alig látszódik, hogy felirat. És most kienged minket, és mehetünk szabadon. Mondjuk még nem olyan sokáig, mert most be kell szállnunk az autóba. Vagyis hát még nem be kell szállnunk, hanem ide kell mennünk a kocsi elejére. És igen, itt vannak az aktuális feladatok, hogy nyisd fel a motorháztetőt és javítsd meg a kocsit. E betűvel meg lehet csavarozni a motort, és így már nem fog gőzölögni, és lehet vele menni. Meg lehet javítani az autókat.
és ilyenkor beszállunk, ja nem, térképet az 5-össel lehet elővenni. Így és R betűvel tudunk változtatni térképeket. Nagy térkép, meg ilyen térkép, ahol le vannak zárva a területek. Igen, a sprinttel tudunk futni, vagy a shifttel, és be lehet szállni mindjárt az autóba. Azt nem tudom, mi van. Ja, most meg kell keresni a gyémántot, nem? Felvesszük a telefont. Okay, good. Now that you're mobile, you think you can pull off a raid? The APR's got a forward position half a click south of here. If something bad happened to the shitheads manning that post, no one would ever know. Go take them out. És bele tudunk szállni az autóba. Szálljunk is bele. És még itt is elő tudjuk venni a térképünket. És így megyünk. Ez tök jó. Na, itt vagyok, csak egy vágás volt. Megyek tovább. És már itt, ha jól tudom, lesznek emberek is, szóval kiszállok az autómból. Előveszem a fegyveremet. És lássátok, hogy ott már vannak emberek. Nem olyan könnyen halnak meg az emberek, de egy idő után belehalnak a sok lövésbe. Felveszünk a telefont. Okay, I've got another chore for you, but I can't have you falling down in the middle of it. Get some sleep, resupply, and be ready to go in a few. You'll be safe at that house. Igen, lehet aludni a játékban, így meg tudjuk változtatni a... hogy nappal legyen, meg ilyesmi. Ide jövünk, és itt ezen be tudjuk állítani, hogy mennyi időt aludjunk. Mondjuk legyen ennyi. És akkor így lemegy a nap, egy kis hát nem ment le annyira nap, de mindegy, és így tudunk menteni is. Én mentek egyet, és akkor menjünk is. Alright, man. I need you to scout out an APR stronghold further south of your position, an old lumber camp. I want to know what resources they got down there. There's a primo observation point marked on your map. Head there now. Okay. Most oda kell mennünk. Itt vagyok. Megint embereket kell megölnöm. Talán nem lőnék fölé, akkor ügyes lennék. Hol az utolsó? Kivégeztünk mindenkit. Ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot.